És hát Polacek Kendétől pont láthathatok egy oda-vissza kormánypörgetést. A legtöbb biciklin nem forog a kormány, BMX-eken viszont szerencsére igen, ez nagyon fontos, hogy így lehet csak komoly trükköket csinálni. És akkor jön is Teodor, nagy tapsot neki, egy gyönyörű 360 fokos fordulat. Mindössze 9 éves a fiúcska, rengeteget gyakorol. Fontos kiemelnem, hogy ha most valaki talál otthon a garázsba egy BMX-et, ne essen ennek neki, hopp! Andris közben elhagyta a pizzaját a levegőbe, szerencsé még vissza tudott ugrani éppen érkezés előtt, és jön is Kende. Egy úgynevezett vászpörgetés volt, megpördült a bicikli alatt, és akkor el is jött az első buffent, wow! Nem semmi magasságba. Zöld Geritől, aki, ahogy hallottuk, ugye a bevált BMX suli vezető edzője, Csá Geri. Mindig jó titeket a levegőben látni, srácok, és nagy tapsot Andrisnak, és egy gyönyörű hátraszaltót csinált. Andris a napokban fogja betölteni a 16-ot. De nézzük Kendét, 13 éves fiúcska. Még jó, hogy nincs plafon. De láttuk már a nagyot, a nagyobbat, kicsit kisebbet. És akkor nézzük meg, hogy vajon a legkisebbünk tud-e szaltózni. Geri még mutat nektek egy 360 no-handet, közben pedig arra kérnék mindenkit, hogy egy nagyon-nagyon nagy tapsal biztassuk Teót, ugyanis ez a 9 éves fiúcska most meg fog nekünk próbálni egy hátraszaltó BMX-el. Szóval gyere Debrecen Drive, nagy tapsot egyszer Teodornak, gyere Teó! Mehet a menet, max tempó, elkezdi tekerni azt a pici biciklit. Nagyon-nagyon nagy tapsot kérnék, gyere! Micsoda! Talán eddig ez volt a legszebb, amit láttam tőle, csak nektek hozta. Nagyon-nagyon nagy tapsot kérnék, de ez még mindig nem minden. Jön Kende, egy dupla vázpörgetés. Egy nagyon nehéz trükk, kétszer megforgatta a vázat maga alatt. Már is jön Andris, pedig egy gyönyörű 360-at láthattunk tőle, nézzük Geri mit hoz. Hátra szaltó no-hand. Vajon hogy már jött a bicikli? Fejjel lefele, elengedi a kormányt, nem is tudja, oda vagy csatolva, vagy mizu? Ja, betámasztja a kormányt, értem már. Közben Teótól egy vázkörit láthattunk. Kendétől pedig egy szaltó X-Up-tól, fejjel lefele még fordítgatta a kormányt. Azért egy kicsit lelassul az idő a levegőben, de nem ennyire. De hogy láthatjátok, az érkező, amire landolnak a fiúk, egy felfújható BMX-es speciális érkező, kifejezetten erre a célra van kialakítva, hogy lehessen rajta gyakorolni, hogy annyira nem ütik meg magukat. Jaj, lehet rossz helyen vagyok? Kicsit hátrébb tolom, hogy tudjanak még nagyobbat ugrani a fiúk. És hát akkor, ha visszaér Teó, akkor el is érkeznénk a végső ugráshoz. Egy szaltó vonatot fognak nektek bemutatni a srácok, ami azt jelenti, hogy jó közel egymáshoz, egymás után fognak szaltókat csinálni az ugratól, szóval egy nagyon nagy tapsot és bíztatást kérnék a gyerekeknek, a Velvet BMX suli tagjainak. Előjön Kende, mögötte Andris, de nézzük! Hatalmas szaltó X-Up-ot, még egy gyönyörű szaltó! Geritől egy gyönyörű Balerról és Teodortól is ott van! Hát nem semmi! Nagyon nagy tapsot kérnék a srácoknak! Nagyon szépen köszönjük a figyelmet! Velvet BMX iskola, keresenek rájuk, és ha tetszik ez az út, ti is induljatok el ebbe az irányba, közben pedig a DSI Debrecen gyors korcsolyázói döntöttek úgy, hogy versenyre indulnak. Ha jól látom, úgyhogy hamarosan megnézzük, hogy mit tudnak kihozni egy igazán gyors körből.